pedig 2 percben Bauer asszony kap szót, parancsoljon. Szépen, elnök úr! 2008-ban a bizottság gazdaságélénkítő tervében fontosnak tartotta, hogy a válság leküzdésére adott válasz részeként megváltoztassa és rugalmasabbá tegye az európai globalizációs alap szabályait. A tanács ennek értelmében 2009-ben a válság első hullámának kezelésére könnyítette a hozzáférést az alap eszközeihez. A szolidaritás és a szociális igazságosság voltak azok a vezérelvek, melyek kapcsán a tanács 2009-ben az úgynevezett derogációt bevezette. Ezen elvek értelmében, miközben a válság tovább gyűrűzik, érthetetlen, miért vonakodik a tanács a derogáció hatályát meghosszabbítani. Látva, hogy csak a közvetlen közelünkben, a közvetlen közelembe eső térségben csődbe mentek olyan nagymúltú vállalatok, mint a Malév légitársaság, a komáromi hajógyár, vagy bezárásra került a Nokia komáromi üzeme, mely a határ mindkét oldaláról alkalmazott több mint 1200 dolgozót, nem igazán látjuk azokat az okokat, melyek indokolnák a tanács, illetve a blokkoló kisebbség elutasító magatartását. A globalizáció és a válság együtt jár. Azt látjuk, hogy a válság felgyorsította a globalizációt, következményeiben pedig a két folyamat gyakorlatilag azonos bizonyos térségekben. Elfogadhatatlan, hogy bárki azzal próbáljon zsarolni, hogy a derogáció meghosszabbítása veszélybe sodorná az EGF jövőjét. Én arra kérem a tanács képviselőit, hogy ezt a választ, az igyekezeteiket ne tartsák véglegesnek, és a válaszukat se tartsák véglegesnek. Köszönöm. Thank you very much, Ms. Köszönöm szépen, Bauer asszony. Is rising. I would ask if Szeretném azt kérdezni, hogy az egyedi felszólalásokat esetleg elhalasztanánk, next speaker would be Mrs. Costello for akik csak